Na, nézzétek azt a hacker gyereket, az a neve a Best PvP. Az a nyomorék, nézzétek. Látjátok? Hopp, eltűnt. És ez ide jött. Látjátok? Ez megy a YouTube-ra a gecibe. Ez akkor egy hacker. Ez akkor egy hacker. Odaadtak. Élni egy cikra 2 kardja van. Nézzétek, írom neki nem. Nézzétek. Figyeljétek, ki fog nyírni. Nézzétek, tuti. Látjátok, Kingbotnak neki támad. Ennyi, ott voltam közelében, megütött. Ti is láttátok, hacker gyerek. Ennyi, látjátok Killa. Ez megy. Igen, azért sikerült, mivel OP-sok vagyunk. Amúgy meg hullanánk. Mert rohadt erős. És Kingbotnak meg lett az 1 levele. Hát akkor ennyi is lett volna. Iratkozzatok fel. Sziasztok. Volt! Ez még jó, hogy nem állítottam le a videót. Hát ez kemény, hát sziasztok.